Budapest, tél. Az ablakok párát lehelnek, a mennyezetet vékony délréteg borítsa. Kint a villamosok fémes nyögdécselésükkel hasítanak át a hidegen. De bent, abban a hámló falú kis házban a kőbányai negyedben, csak egy nő csontainak nyikorgását hallani, aki a világot a vállán viszi. Carmen még az ébresztő óra megszólalása előtt kinyitotta a szemét. Mindig így tett, az idő elmulasztásától való félelem hatékonyabb volt, mint bármilyen ébresztő. Sötét volt. Az egyetlen hang unokája, Jimena könnyű lélegzése volt, aki egy kopott takaróba burkolózva aludt az improvizált matrak mellett. Amióta az élet megszűnt kedves lenni, osztoztak a kis szobában. Carmen lassan megfordult, próbálva nem felébreszteni a lányt. Amikor a lába a jeges padlóhoz ért, szédült. Lüktetett a feje. A teste úgy fájt, mintha elütötte volna egy busz. De nem engedhette meg magának, hogy megbetegedjen. Most nem. Most már nem. Letérdelt egy vödör meleg víz mellé, amit egy régi vízforraló melegített, és megmosta az arcát, miközben úgy nyelte le a hányingerét, mintha a saját méltóságát nyelné le. Aztán felvette a kék Hotel Mirador egyenruháját. Túl bő volt március. Amióta elkezdte megosztani a kenyerét Jimenával, egyre kevesebbet evett magából. A falon lévő repett tükörben nedves ujjakkal próbálta kisimítani őszhaját. A tükörkép egy alig ismert Carment mutatott, mélyebb ráncokkal és fakóbb szemekkel. De reprezentálhatónak kellett lennie. Eduardo úr nagyon igényes volt a megjelenéssel. És az idővel kapcsolatban is. Nagymama, tényleg elmész? Jimena hangja suttogásként hallatszott az álom és az abbódalom között. Igen, kisvirágom, aludd még egy kicsit. Naplemente előtt visszajövök. Carmen édesen elmosolyodott, és megcsókolta unokája homlokát. Te vagy az én kisvirágom, mondta mindig. Jimena volt az egyetlen, amilyen maradt. Kopott kabátjával és egy gyapjúsállal a fején hagyta el a házat. A Budapest feletti égbolt még mindig ólomszínű volt, és Carmen remegő lábakkal gyalogolta a 25 percet a szállodáig. A Mirador hátsó bejáratához vezető dombon felfelé vezető út minden egyes nappal meredekebbnek tűnt. De ő folytatta, mert muszáj volt. A Mirador Hotel üveg és acélúriás volt, amelyet az előkelő Terézvárosban építettek. A modern Magyarország szimbóluma, Eduardo Mendoza, a fiatal mágnás építette, aki matematikai hidegvérével elbűvölte a nemzetközi befektetőket. A lehetetlen építészeként ismerték. Carmen számára pedig az egyetlen lehetetlen dolog az volt, hogy az élet folytatódjon a munka nélkül. Érkezéskor remegő kézzel jelentkezett be. A felügyelő rá sem pillantott. Felkapta a takarítókocsiját, és felment a 15. emeletre. Az elnöki lakosztály volt az első a listán, és Eduardo úr ragaszkodott hozzá, hogy egy megbízható személy takarítassa ki. De Carmen úgy érezte, a teste már nem engedelmeskedik. Minden lépés mintha láthatatlan súlyt húzott volna. Láz égett a szeme mögött. Miközben erőlködve fordította el a lakosztály kulcsát, fenyő illat csapta meg az orrát. Mindent 9:30 előtt be kellett fejeznie. Befektetői értekezlet volt. Tiszta ágyneműt terített. Lassú mozdulatokkal porszívózta fel a szényeget. Izzadságtól áztatott kézzel tisztította a fürdőszobát. És mindenbe beletette azt a kevés erejét, ami megmaradt. 8 óra 17 perckor egy pillanatra leült a kád szélére. Csak egy pillanatra. Egy pillanatnyi pihenésre. És ekkor elsötétült a látása. A szomszédos szobában Jimena egy rongyot szorított a mellkasához, és az ajtót figyelte, várva, hogy valaki kinyissa. Nem tudta, hogy az a nap nem csak a nagymamája életét fogja megváltoztatni. Mindent megváltoztat. Örökre? Miközben Carmen a város túloldalán, egy tükrös épület 14. emeletén, a Dunára nyíló panorámás kilátással küzdött, hogy ne ájuljon el egy csendes lakosztályban. Eduardo Mendoza már talpon volt, pontosan a kontrollzónája közepén. A digitális ébresztő pontosan reggel 6-kor szólalt meg. A második sípszó előtt kikapcsolta. Eduardo nem a lassú ébredésben hitt. A hatékonyságban hitt. Egyenesen bement a fürdőszobába, felkapcsolta az automatikus lámpákat, és a digitális zuhant a pontos hőmérsékletre állította. 42 Celsius fok. Miközben a víz végigfolyt atletikus,
38 éves korához képest még mindig fiatalos testén, fejben már a napprogramját szervezte. 3 megbeszélés. Egy hívás japán befektetőkkel, és egy gyors bejárás a Mirador Hotelbe ebéd előtt. Kilépett a zuhany alól, egyiptomi pamuttörölközővel megtörölközött, és felvette ugyanazt a sötét szürke öltönyt, amit keddenként viselt, ezt a szokását a Deloitte Budapestnél töltött gyakornoki évei óta gyakorolta. Fekete nyakkendő, svájci óra. Minden aprólékosan a helyére volt állítva. A fehér márványkonyha asztalon már várta a reggeli, egy házvezetőnő készítette, akit soha nem látott. Hidegen sajtolt zöldalmalé, teljes kidörlésű pirítós és bioaktív joghurt. Minden hideg volt. Minden precíz. Minden magányos. Evés közben a városra nézett. Lipót városi penthouse lakásának panoráma ablakaiból a környék, ahol Kairmen lakott, elmosódott modellnek tűnt. A villamosínek mögött apró, ferde házak sorakoztak, ahol a fakó színek versenyeztek az erkélyeken lógó ruhákkal. Eduardo nem ismerte a környéket. Soha nem volt oka oda menni. Reggel 7 óra 10 perckor felkapta fekete bőraktatáskáját, lement a mély garázsba, és beszállt páncélozott 7-es BMW-jébe. Az autója csendesebb volt, mint a legtöbb tárgyaló, amelyet gyakran látogatott. A GPS-ébe a következőket írta be. Hotel Mirador, elnöki lakosztály. A Mirador volt a legnagyobb büszkesége. A budapesti szállodanegyed szívében, az Andrássy úttól és a Nemzeti Operaháztól mindössze pár lépésre található szálloda Eduardo tükörképe volt. Fényűző, impozáns, hatékony, és nem volt ideje szentimentalitásra. 5 évig tartott az építkezés. Német befektetők, bonyolult engedélyek, álmatlan éjszakák. De megérte? Most Magyarország legdrágább szállodája volt. Az elnöki lakosztály többe került, mint amennyit Kairmen egy egész hónap alatt keresett. Érkezéskor a menedzser ideges biccentéssel üdvözölte. Jó reggelt, Emer Mendoza. A lakosztályt az utasításai szerint készítettük elő. Eduardo nem válaszolt. Egyszerűen hosszú léptekkel a lifthez sétált. Mobiltelefonján átnézte a jelentéseket, miközben felment a 15. emeletre. Az utolsó negyedév számai jók voltak, de nem nagyszerűek, és Eduardo Mendoza semmi mást nem fogadott el, csak a kiválóságot. Amikor a liftajtók kinyíltak, a folyosó üres volt. Csend. Ahogy lennie kell. Elővette a lakosztály mágneskártáját a kabátja zsebéből, és határozottan lenyomta. A kilincs elfordult. Amit Eduardo abban a pillanatban látott, megbénította. A szoba közepén, a frissen megágyazott ágy mellett egy lány állt. Körülbelül 8 éves lehetett, hatalmas, ijedt szemekkel, és egy tisztítókendőt szorított a mellkasához, mint egy pajzsot. Nem szólt semmit. Még csak meg sem mozdult. Csak bámult rá olyan határozottsággal, mint aki többet cipel, mint amennyit kellene. Eduardo összevonta a szemöldökét. Ki maga? Mit keres itt? A lány nagyot nyelt. A nagymamámnak segítek. Kairmen asszonynak. Beteg? Egy pillanatra Eduardo megdermedt. Kairmen. A takarítónő. Mindig pontos. Mindig hallgatag. Mindig láthatatlan. Semmit sem tudott az életéről, és soha nem gondolta volna, hogy van valakie, pláne egy unokája. Abban a pillanatban, szembesülve ezzel a törékeny, elszánt lánnyal, Budapest legluxusabb szállodájának vezérigazgatója először érezte úgy, hogy talán, csak talán, kihagyott valami fontosat. És aminek csak egy újabb üzleti kednek kellett volna lennie, az a fenekestül felforgatta az életét. A csend a 300 négyzetméteres lakosztályban nehezebbnek tűnt, mint maga a márványpadló. Eduardo Mendoza éles kattanással csukta be az ajtót, továbbra sem véve le a szemét a lányról, aki mozdulatlanul állt az ágy mellett, mintha minden mozdulata robbanást akarna kiváltani. Nem lehet itt, mondta, hangja olyan hideg volt, mint a szálloda korlátjának a célja. Ez a hely nem gyerekeknek való. A lány a kezében tartotta a rongyot, egy már benedvesedett tisztítókendőt, és kissé lehajtotta a fejét, de nem rezzent meg. Szemei, hatalmasak, barnaek, némák, nem bocsánatért könyörögtek. Megértésért könyörögtek. A nagymamám rosszul érzi magát, uram. Nem akart újra hiányozni a munkából. Hiányzott?
És megtanított takarítani. Tudom, hogyan kell helyesen csinálni. Eduardo körülnézett. Az ágyak tökéletesen egy vonalban álltak. A párnák precízen voltak elrendezve. A fürdőszobában frissen tapasztott fenyő erős illata terjengett. A padlón senki sem volt nyom. Meglepetten ráncolta a homlokát. A munka jobb volt, mint sokaké, akik szállodaigazgatói diplomával a kezükben jártak ott. Mi a neved? Kérdezte, igyekezve semleges hangon beszélni. Jimena, válaszolta a lány vékony, de határozott hangon. Jimena nagy. És a nagymamád? Carmen nagy. A lány bólintott. Eduardo lassan odament a tárgyalóasztalhoz, és rátette a bőrraktatáskáját. Ránézett az órájára, 8 óra 28 perc. Kicsit több mint egy órája volt a befektetőkkel való találkozóig. Még volt idő. Csak fel kellett hívnia a biztonságiakat, feljegyeznie a történteket, kirúgnia Carment, amiért kiskorút hozott a munkahelyére, és tovább lépnie a napirenddel. Ezt tette. Mindig is ezt tette. A problémákat gyors döntésekkel oldották meg. Pontos vágásokkal, érzelmek nélkül, kitérők nélkül, de valamiért a lába nem mozdult. Visszanézett Jimenára, észrevette a lyukas oldalú tornacipőjét, a kopott, kézzel varrott iskolai egyenruháját. A haja kúcos fogással volt összefogva. A kezei vörösek voltak a dörzsöléstől. Hány éves? Kérdezte. 8. Ebben a korban már francia és úszásoktatásra járt, videójátékozott, és Horvátországba utazott a szüleivel. Soha nem gondolt arra, hogy fürdőszobatakarítást végezzen a családi jövedelem megspórolása érdekében. Maradj itt, és ne nyújt semmi máshoz, utasította, és megfordult, hogy távozzon. Igen, uram, mondta Jimena, inkább megkönnyebbülten, mint engedelmesen. Eduardo hetek óta először anélkül ment le a lifttel a 15 emeletre, hogy a mobiltelefonjára nézett volna. Egyenesen a pincében lévő alkalmazotti pihenőhelyre ment. Az ajtón a felirat ezt hirdette, pihenőszoba, csak személyzet. Kétszer kopogott. Carmen! Kiáltotta, és már érezte, hogy borzongás fut végig a gerincén. Halk zaj! Lassú léptek. A kilincs lassan fordult, és az ajtó kinyílt. Carmen sápadt volt. Arca kipirult a láztól. Szeme fénytelen volt. Remegett, még a fűtött szobában is. Remegő kézzel próbálta megigazítani az egyenruháját, mintha méltósága attól függne, hogy erősnek tűnjön. Elnézést, uram! Csak néhány percre van szükségem. Én be tudom fejezni. Eduardo megragadta a karját. Égett a bőre. Borzalmasan néz ki. Mióta van így? Tegnap óta, uram. De tudta, hogy hazugság. Legalább egy hete gyenge volt. Talán még régebb óta. Miért hozta el az unokáját? Kérdezte. Mert nincs senkim, akire rábízhatnám. És nem hiányozhatna újra. Carmen hangja megremegett. Egy könycsepp gördült ki a szeméből. Nincs anyja. Nincs apja. Csak én vagyok neki. Eduardo nagyot nyelt. Ösztöne fegyelmi jelentéssel akarta lezárni az ügyet. De volt valami Carmen gyengeségében, és Jimena csendes erejében, ami lefegyverezte. Felhívom a szálloda orvosát. Nem szükséges, uram. Csak egy kis pihenésre van szükségem. Ez nem kérdés. Ez egy parancs. Elővette a mobiltelefonját. Felhívta Dr. Herrerát, a szálloda belgyógyászát. Miközben beszélt, érezte, hogy a mellkasában egyre fokozódik a kellemetlen érzés. Carmen, a láthatatlan takarítónő, aki 10 éven át soha nem késett, soha nem panaszkodott, soha nem kért semmit, majdnem elájult, miközben 8 éves unokája megpróbálta megmenteni az egyetlen ember munkáját, aki még mindig szerette őt. Eduardo hidegsége kezdett olvadni. Talán most először látta meg a jelvények mögött rejlő embereket. És ez jobban megijesztette, mint bármelyik befektetői találkozó. Dr. Herrera 20 perccel később érkezett meg, fekete bőröngyét cipelve. A szeme még mindig bedagadt az alvástól. Carmen egy műanyag széken ülve találta a pihenőszoba hátsó részében. A kis elektromos fűtőtest küzdött a hideg ellen, ami az ablak repedésein beszivárgott. Eduardo keresztbe tett karral állt, és figyelt. Jimena,
aki ragaszkodott hozzá, hogy lemenjen vele a földszintre, nem engedte el a hátizsákja pántját. A lány úgy figyelt mindent, mintha apró kezében tartaná az univerzumot, és félt, hogy bármilyen figyelmetlenség miatt elejtheti azt. Magas láz, tartós köhögés, légszomi, mormolta az orvos, miközben Carment vizsgálta. Tüdődugulása van. Súlyos fertőzés lehet. Antibiotikumra és azonnali pihenésre van szüksége. Carmen köhögve próbált tiltakozni. Most nem tudom abba hagyni, Emer Eduardo. Csak egy kis pihenésre van szükségem. Holnap jobban leszek. Eduardo előrelépett. Ma pihennie kell. Beveszi a gyógyszerét, és 3 napig otthon marad. Én majd ellátom a napokat. Ennyi. A nő meglepetten bámult rá. 10 év alatt soha nem hallotta a főnökétől ezeket a szavakat. Ez nem volt céges szabály. Ez nem protokoll. Ez gondoskodás volt. És ez, lefegyverezte. Uram, a fizetésemért dolgozom. Nem fogadok el alamizsnát. Ez nem alamizsna. Ezt tenné minden egy cseppnyi tisztességgel rendelkező főnök. Carmen lesütötte a szemét. Jimena odalépett, és megérintette a nagymamája karját. Nagymama, kérem, a szobában feszült volt a feszültség, de gyengétség érződött benne. Eduardo felsóhajtott, és a homlokát masszírozta. Gondolatai ellentmondásosak voltak. Soha nem avatkozott bele. Soha. De abban a pillanatban valami Carmenben, valami a lány tekintetében, arra késztette, hogy mindent átgondoljon. Amíg a nagymamája pihen, Jimena velem maradhat, mondta, megtörve a csendet. Tanulnia kell. Oké. Nekem matek, és spanyol van, válaszolta Jimena, mintha valami sürgős dologról, például műtétről beszélnének. Mindig a földön csinálja a házi feladatát, mert nincs íróasztalunk, jegyezte meg Carmen zavartan mosolyogva. Eduardo a lány hátizsákjára nézett, ami kopott volt, egy törött kipzárral. Emlékezett a tucatnyi tárgyalóra, amiket ő maga tervezett a szállodában. Töltfa asztalok, ergonomikus székek, minden kifogástalan. Minden távol állt a legtöbb ember valóságától, akik ezeket a szobákat takarították. Gyere velem, mondta. Együtt mentek fel ismét a 15. emeletre. A lány csendben sétált, cipője kopott talpa a vékony szőnyegen kopott. Amikor beléptek az irodájába, tágas, modern, sötétített üvegablakos és a városra néző kiváltságos kilátással, Jimena szeme elkerekedett. Ide ülhet, mondta Eduardo, a saját asztalára mutatva. A lány habozott. Tényleg? Tényleg. Csak ne nyúlj a papírjaimhoz. Jimena bólintott. Óvatosan leült a forgó bőrfotelbe, mintha félne, hogy valamiben kárt tesz. Finom kezével nyitotta ki a jegyzett füzeteit. Csak 2 ceruzája volt, az egyik törött, a másik tompa. Eduardo egy pillanatig állt ott, és figyelte. Egyszerű kép volt. Egy lány, aki házi feladatot ír. De ott, abban az irodában, ahol naponta millió-dolláros döntéseket hoznak, a jelenet forradalmi volt. Milyen beadandód van? Kérdezte inkább impulzusból, mint érdeklődésből. Összeadás 3 számmal. És levélírás. Levél. Valaki fontosnak. A tanár arra kért minket, hogy írjunk arról, amit a legjobban akarunk a világon. És kinek fogsz írni? Az elnöknek, új iskolát kérve. A miénknek beázik a teteje. Eduardo váratlan súlyt érzett a melkasán. Hányszor adományozott már politikai kampányokra, kulturális eseményekre, luxushotelek felújítására, és egyszer sem gondolt azokra az iskolákra, ahová a takarítónője gyerekei jártak. A közön várán egyre szélesedett az első repedés. Jimena lenézett a jegyzett füzetére. Összességében próbált megoldást találni. Eduardo úr, tudna segíteni. Mindig hibázom, ha cipelnem kell. A férfi odament. Felvett egy ceruzát. Türelennyel elmagyarázta a gyorsítás fogását. A nő elmosolyodott. Olyan, mintha a felesleget tartogatnánk. Pontosan. A nő egyedül maradt. Koncentrált. Időnként beleharapott a ceruzája hegyébe, miközben gondolkodott. Szokása volt, hogy halkan mozgatja az ajkait, mintha a számokkal beszélgetne.
Eduardo visszakült a székére, és a képernyőn villogó emailre nézett. De évek óta először nem nyitotta ki. A befektetőkkel folytatott találkozó már nem tűnt olyan sürgősnek. A tárgyalóterem üres, csendes és napfényes volt. Eduardo Mendoza az üvegasztalánál ült, de tekintete nem a jelentésekre szegeződött. A szeme sarkából Jimena apró alakját figyelte, aki a jegyzetfüzete fölé görnyedt. Teljesen koncentrált, nyelve a fogai között, ceruzája lassan, sorról sorra mozgott. Eduardo pályafutása során soha nem látott még valakit, aki ennyire elkötelezett volt a kötelessége iránt, és akit a világ ennyire elfelejtett. Egy átlagos kedv volt. De ott, olvasatlan jelentések és megválaszolatlan emailek közepette valami rendkívüli dolog történt. Egy célok, profit és határidők által megetett férfit lefegyverzett egy 8 éves kislány, aki az egész világot cipelte foltozott hátizsákjában. Eduardo felvette a telefont, és lemondta a japán befektetőkkel tervezett találkozót. Váratlan családi helyzet, mondta az asszisztenszének. A saját szavaival furcsán hangzott. De valahogy igaz volt. Eduardo úr, megírhatom most a levelet. Igen, segítségre van szüksége. Jimena büszkén bólintott. Először én magam próbálom ki. Elővett egy tiszta papírlapot a jegyzetfüzetéből, és szép, lassú, szinte ünnepélyes kézírással írni kezdett. Eduardo kissé előrehajolt, kíváncsian. Magyarország elnöke úr, Jimena a nevem. Új iskolát akartam kérni a környékünkre, mert amikor esik, az eső bent is esik az osztályteremben. És amikor hideg van, nincs takarónk. De a tanárnő jó, és megígérem, hogy keményen tanulok, ha segít. Köszönöm, Nagy Jimena. Egyszerű volt, de lesújtó. Eduardo hátradőlt a székében, és egy sóhajt hallatott, amiről észre sem vette, hogy magában tartta. Amikor Carmen késő délután felébredt, még mindig a tanári iroda kanapéján ült, szédült, de jobban volt. Dr. Herrera már beugrott, és otthatta a gyógyszereit és az utasításait. Marina, a szálloda szakácsnője, forró levest hozott, és azt mondta neki, hogy az unokája fent van, megbeszéléseket tart a főnökkel. Carmen először nem értette, de amikor megérkezett az irodába, és meglátta Jimenát, aki a homlokát ráncolva, számításokat másolt, Eduardo pedig mellette ült, és halványan mosolygott, valami eltört a szívében. Vagy talán először begyógyult. Eduardo úr! Nem hagyhatom, hogy többé zavarjon. Nem zavar, Carmen. Felvilágosít engem. Carmen az ajkába harapott, hogy visszafogja az érzelmeit. Nem tudom, hogyan köszönjem meg. Nem kell. Emlékeztetett arra, amit elfelejtettem. Jimena, anélkül, hogy abba hagyta volna, amit csinált, hozzátette. Emlékeztettem rá, hogy tegye hozzá a következőhöz. Mindenki nevetett. Még Eduardo is. Másnap, pontosan 8 órakor Jimena ismét megjelent a szállodában. Tiszta egyenruhát viselt, befont haja volt, kezében egy kis műanyag zacskó. Mit hoztál? Egy babos szendvicset. A nagymamám sütötte nekem. Reggeli. Eduardo a fóliába csomagolt kenyérre nézett. Hideg volt. Szomorú. Ettél már? Még nem. Szeretem későbbre eltenni. De, ha itt reggeli van, ehetek itt. Gyere velem. Eduardo elvitte a szálloda éttermébe, ahol néhány vendég még reggelizett. Elkérte az étlapot. Halkan felolvasta Jimenának, aki a szavak felét sem ismerte fel. Még soha nem láttam mézes palacsintát, mondta. Tényleg létezik ilyen? Meg, próbáld ki most. Palántát rendelt. És tejet. Lassan evett. A szeme csillogott, mint aki egy új bolygót fedez fel. Tarthatok egy kis darabot a nagymamámnak. Eduardo odahívta a pincért. Rendelt egy extra tányért, elvitelre. Jimena elmosolyodott, és ebben a mosolyban Eduardo rájött, hogy valami már megváltozott benne. Hogy két szerződés között, egy márványpadló és egy linoleumpadló között, egy magányos férfi és egy elfeledett gyermek között, egy csendes megállapodás született. Gondoskodni fog róla. Visszaadja neki az életét.
Palacsintás és meleg tejből álló reggeli után Jimena kincsként tartotta Carmennek a plusztánért tartalmazó zacskót. Együtt tértek vissza a vezetői szintre, ahol Eduardo az egyik üres tárgyalót Jimena hivatalos dolgozószobájának nevezte ki. Hideg helyiség volt, csupa mett üveg, de ezen a napon új megvilágításba került, egy jobb jövőről álmodozó lány halk hangja. Eduardónak megbeszélései voltak beütemezve. Áttekintendő jelentések. A világ tovább forgott, ahogy mindig is gyorsan, személytelenül, a mutatók és a profit által vezérelve. De már nem tartotta a lépést. Az ajtóban állt, és nézte, ahogy Jimena kinyújtott nyelddel másolja a gyakorlatait, mintha szent munkát végezne. Elkezdte a feladat második részét, a levelet valaki fontosnak. Még mindig írni akar az elnöknek? Kérdezte kíváncsian. Jimena eltökélten bólintott. Új iskolát szeretnék kérni. Eduardo odahúzott egy széket, leült a közelébe, és figyelte, ahogy Eduardo rendezett kézírással, a lehető legaprólékosabban ír. Kedves Magyarország elnöke! Nagy Jimena vagyok. 8 éves vagyok. Kőbányán élek. Kiskorom óta a nagymamám nevelt. Egy olyan iskolába járok, ahol esik az eső, és télen hideg van. De szeretem az iskolát. És a tanárnőt is. Meg akartam kérni, hogy javítsd meg. Vagy építsz egy újat? Megígérem, hogy keményen fogok tanulni. Ha meglátogatni akarsz, sütünk egy tortát. Köszönöm, Jimena. Felolvasta? Eduardo néhány másodpercig hallgatott. A levél egyszerűsége olyan volt, mint egy kő, amit egy tökéletesen nyugodt túba dobtak. Az érzelmek hullámai lassan terjedtek, és fájtak. Gondolod, hogy válaszolni fog? Kérdezte Jimena csillogó szennyel. Nem tudom, de azt hiszem, hogy még ha nem is válaszol, a levél már tett valami nagyon fontosat. Mit? Eduardo elmosolyodott, lesütött szemmel. Meghatott. Jimena egy pillanatig hallgatott. Aztán kinyitotta a tolltartóját, és kivett belőle egy majdnem újnyi méretű ceruzát. Akkor most már a tiéd. Mi? A ceruza. Kicsi, de szerencsét hoz. A nehéz számításokhoz használtam. Eduardo szóhoz sem jutott. Úgy vette el a ceruzadarabot, mint aki érmet kap. És abban a pillanatban megértette, hogy egy olyan logikával áll szemben, amely nem illett a rajzolt gráfikonokba, de a szívében tökéletesen érthető volt. A következő napokban a tanulószoba rutiná vált. Eduardo egy alacsonyabb asztalt, puha foteleket szereltetett be, és megkérte Marinát, a szakácsnőt, hogy minden reggel készítsen különleges uzsonnát Jimenának. Kvesadillákat és őszi baracklevet. A lánya szemével hálált meg, mindig félénken, de egyre nyugodtabban. Eduardo úr, félt már valaha? A kérdés akkor hangzott el, amikor a naprendszer képeit ragasztotta a jegyzetfüzetébe. Igen, válaszolta habozás nélkül. Sokszor. Én is. De amikor itt vagyok, a félelem csökken. Úgy tűnik, a világ nem is olyan nagy. Eduardo mély lélegzetet vett. Senki sem mondta még ezt neki. Egyetlen nő sem. Egyetlen alkalmazott sem. Egyetlen befektető sem. Az, hogy vele volt, csökkentette a félelmet. Egy csütörtök délután, miközben Carmen még otthon lábadozott, Jimena írt egy újabb levelet, ezúttal nem kényszerből. Vágyból. Kedves nagymama, jól megy a házi feladatom. Eduardo úr segít a kiegészítésemben. Ma dihjét ettem. A szálloda gyönyörű. Az emberek jók. Hamarosan jobban leszel. És amikor jobban leszel, meg akarom mutatni neked a szobát, ahonnan a világ legszebb kilátása nyílik. Szeretlek, Jimena. A levelet a hűtőtáskában hagyta az ebédtel együtt, amit Marina készített Carmennek. Eduardo látta a gesztust, és nem szólt semmit. De valami benne átrendeződött. A lány nem csak tanult, tanított is. És ő a férfi, aki azt hitte, mindent tud, végre odafigyelt. Péntek reggel Jimena 8 óra előtt érkezett a Hotel Miradorba. A biztonsági őrök már név szerint ismerték, és diszkrét mosollyal átengedték az oldalsó bejáraton. Ugyanazt a foltozott hátizsákot vitte, de ezen a napon valami más volt a szemében. Csendes fény, mintha kezdené hinni abban, hogy a világ valóban kedves lehet hozzá.
Eduardo már az irodájában volt. Átnézte a heti adatokat, válaszolt a legsürgetőbb e-mailekre, és saját meglepetésére egy teljes órát szánt a programjában arra, hogy követesz Jimena tanulmányait. Amikor Jimena belépett, Eduardo felnézett a laptopjáról és elmosolyodott. Visszafogott mosoly volt, szinte félénk, de őszinte. Reggelizett ma? Kérdezte? Jimena habozott. Igen, uram. A nagymamám babos kenyeret sütött, megint. Megpróbált közömbösnek tűnni, de Eduardo meghallotta folytott hangját. A gesztust, ahogy a hasát fogja a kezével, mintha az éhsége ellenére is mozdulatlanul tartaná a testét. Mi lenne, ha ma másképp reggeliznénk? Egy hivatalos, pénteki reggelit. Javasolta, és felállt. A lány szeme csillogott. Eduardo tudta, hogy még kimondatlanul is erre a meghívásra vár. A szálloda éttermében nyugodt volt a hangulat, a nap besütött az ólomüveg ablakokon, az asztalok kifogástalanul voltak megterítve, az evőeszközök katonák módjára sorakoztak. Egy pincér közeledett, hogy kiszolgálja őket, és finoman biccentett. Mit szeretnél ma enni, Jimena? Ránézett az aranybetűkkel díszített étlapra. Lassan lapozgatott, az ujjai kissé remegtek. Tényleg választhatok? Igen. Amit csak szeretnél. Nem tudom, mi az a Tmálnalek croissant, mondta zavartan. Eduardo kihúzta a mellette lévő széket. Akkor derítsük ki együtt. Csendben elolvasta az étlap minden egyes tételét, türelmesen magyarázva. Végül Jimena akácmézes palacsintát, kétféle gyümölcsöt és egy pohár meleg tejet választott. De csak akkor, ha elviszel egy kis darabot a nagymamámnak, tette hozzá elcsukló hangon. Ma ő is palacsintát eszik, ígérem. Amíg vártak, Jimena kinyitotta a jegyzett füzeteit. Keresztet vetett, ezt a szokást a nagymamájától örökölte, és elkezdte kidolgozni a feladatokat. Olyan aprólékosan, hogy még a hibák is a terv részének tűntek. Eduardo minden mozdulatát figyelte. Ahogy a ceruzája hegyét harabdálta, ahogy a bajsza alatt motogott, ahogy a homlokát ráncolta, amikor kétségei voltak, és egy félmosolyt villantott, amikor eszébe jutott a gyerünk, egy magyarázata. Miért élsz egyedül a nagymamáttal, Jimena? Kérdezte hirtelen halkan, mintha nem akarná megszakítani a pillanatot. A lány nem hagyta abba az írást. Egyszerűen csak válaszolt azzal a nyugalommal, mint aki már sokszor elmesélte ezt a történetet. Anyám elment, amikor 5 éves voltam. Azt mondta, hogy Németországba megy dolgozni, és soha nem jött vissza. A nagymama azt mondja, hogy küldhet pénzt, de soha nem érkezett meg. És az apád? Jimena felnézett, egyenesen rá. Nem tudom, ki ő. A száraz válasz pengeként szúrta Eduardót. Nem a hidegsége miatt, hanem a természetessége miatt. Mintha úgy fogadta volna el, mint az időt, anélkül, hogy megváltoztathatta volna. Hiányzik az édesanyád. Lassan bólintott. Igen, de a nagymama azt mondja, azért ment el, mert szeret minket, és jobb életet akar nekem. Azt hiszem, talán elvesztette önmagát. Eduardo az ajkába harapott. Nem tudta, mit mondjon. A vezetési könyvekben nem voltak bevált kifejezések az ilyen jellegű beszélgetésekre. És talán, pontosan ezt kellett megtanulnia, ne mondjon semmit. Csak legyen. Megérkeztek a palacsinták. A pincér Jimena elé tette a tányért, mintha egy hercegnőt szolgálna fel. Egy pillanatig bámulta anélkül, hogy hozzáért volna. Kezdhetem? Persze, Jimena. A tiéd. Óvatosan felvette a villát, levágott egy darabot, és a szájához emelte. Ez a legjobb, amit valaha ettem, mondta, még mindig tele szájjal. Eduardo nevetett. Megkérte a pincért, hogy tegyen még egy adagot elvitelre. Kezd szarmené, mondta. Jimena olyan őszinte, olyan teljes mosollyal nézett rá, hogy Eduardonak el kellett fordítania a tekintetét, hogy elfojtsa a torkában kialakuló gombócot. Csak reggeli volt, de számára a méltóság lakomája volt. És számára ez egy újfajta éhség kezdete volt, a törődés éhsége. Azon a délutánon a budapesti égbolt kezdett sötétedni, mintha valami közelgő jelet keltett volna. Sűrű felhők gyülekeztek a vörös háztetők felett,
és finom szitálás húzódott Eduardo Mendoza irodájának ablakain. Jimena a már ismerős dolgozóasztalánál ült, és egy új esszé megírására készült. A szoba közepén virágok álltak, Marina ötlete, és Eduardo még akkor sem tudta levenni a szemét a lányról, ha a megbeszélését egy órával későbbre halasztották. Lassan, gondosan írt, mintha minden szó egy élet súlyát hordozná. Eduardo úr? Kérdezte, anélkül, hogy levette volna a szemét a jegyzetfüzetéről. Igen, Jimena. Feltehetek egy nehéz kérdést. Megmozdult a székében. Igen. Érezte már valaha, hogy senkit sem érdekel, hogy létezik-e vagy sem. A kérdés úgy csapott le, mint egy néma villámcsapás. Eduardo nagyot nyelt. Igen, létezem. Engem is. Becsukta a jegyzetfüzetet. Néha azt gondolom, hogy ha eltűnnék, csak a nagymamám hiányolna. Mert ő az egyetlen, aki igazán lát engem. Eduardo szíve kihagyott egy ütemet. Nem tudta, hogy Jimena hangjában lévő szomorúság vagy az abszurd tisztaság miatt, amit hordozott, de valami elpattant benne. Látlak, Jimena, mondta, hangja lágyabb volt, mint évek óta. Minden nap látlak. Jimena néhány másodpercig komolyan bámult rá, mintha mérlegelné, hogy igaz-e, aztán lassan bólintott. Ezért szeretek ide járni. Mert amikor rám nézel, nem érzem magam láthatatlannak. Ez a megjegyzés, olyan egyszerű, olyan nyers, lerombolta Eduardo minden védekezését, amit még mindig próbált fenntartani. És az édesanyád? Kockáztatta meg. Soha többé nem küldött levelet. Jimena megrázta a fejét. A nagymama azt mondja, talán elvesztek a levelek. Hogy talán visszajön. De azt hiszem, ha nagyon akarna, megtalálna minket. A mondat visszhangzott a szobában, mint egy sirató ének. Eduardo lassan felállt és az ablakhoz ment. Felülről nézte a várost, amelyet mindig is csodált. De most ez nem volt elég. Ami számított, az ott volt, bent abban a szobában. És 8 éves volt. És te? Kérdezte Jimena halkan. Miért élsz egyedül? Eduardo habozott. Évek óta ez volt az első alkalom, hogy valaki feltette neki ezt a kérdést. Még ő maga sem engedte meg magának, hogy válaszoljon rá. Én? Kereste a szavakat. Azt hittem, így egyszerűbb. Munka, otthon, csend. Nincsenek bonyodalmak. Tényleg? Az volt. De már nincs. Jimena elmosolyodott. Visszatért az íráshoz. Úgy tűnt, elégedett a válasszal. Röviddel ezután az eső erősödni kezdett. Eduardo az órájára nézett. A megbeszélés 30 perc múlva kezdődik, de esze ágában sem volt elmenni. Jimena most egy posztert rajzolt zsírkrétával egy tudományos projekthez. Tudtad, hogy a szív akkora, mint egy ökölbe szorított kéz? Tudtam. Akkor miért fáj néha úgy, mintha az egész testet elfoglalna? Eduardo nem válaszolt azonnal. Leült mellé, és a rajzot tanulmányozta. Egy hatalmas szív, villámok átszúrva, mellette egy kis virág nőtt. Mert többet tartalmaz, mint kellene, válaszolta végül. Olyan dolgokat tartalmaz, amiket nem lehet szavakba önteni. Mint a vágyakozás, vagy a félelem, vagy a szerelem. Jimena gyengéden a karjára hajtotta a fejét. Azt hiszem, nagy szíved van. Csak éppen el volt rejtve. Eduardo egy pillanatra lehunta a szemét. Nem a kimerültségtől, hanem a hálától. Az a lány valami sokkal mélyebbet tisztogatott, mint az elnöki lakosztályok. A lelkét tisztította, és tudta, soha többé nem lesz ugyanaz. Hétfő reggel 7 óra 4 perckor csörgött Eduardo telefonja. Marina, a szállodaszakácsnője volt az. Halk, abbodalommal teli hangon hívta. Eduardo úr. Carmen asszony ma nem jött be? Jimena sem. Eduardo egy pillanatra megdermedt. Az elmúlt napokban annyira megszokta Jimena napi jelenlétét a szállodában, hogy a hiánya rendszerhibának tűnt. Egy lyuknak a megszokott rutinban, ami valaha olyan kiszámítható volt, és most olyan élénk. Megpróbálta felhívni Carment. Semmi. Újra hívott. Posta? Sietve öltözött fel, kávé nélkül, gondolkodás nélkül. Csak felkapta a kocsikulcsokat és kiszállt.
A budapesti forgalom azon a felhős reggelen lassabbnak, sűrűbbnek tűnt, mintha érezné, hogy valami nincs rendben. A kőbányai negyed koszos utcákkal, lelógó vezetékekkel és bádog homlokzatokkal fogadta. Kairmen háza előtt parkolt le. Ugyanaz előtt, amelyet korábban messziről látott, mint egy apró pontot a horizonton a tetőtéri lakása ablakából. Na, itt vert a szíve. Hatalmasan kopogott a fémajtón. A kilincs nehezen fordult. Jimena kinyitotta, vörös szemekkel, arcán megszáradt könnyekkel. Nagymama, nem tud felkelni. Emer, Eduardo. Belépett? Nedvesség, láz és szomorúság szaga csapta meg az orrát. Kairmen a matracon feküdt a padlón. Bőre szürke volt, homloka izzadságban úszott. Remegett. Nehézkesen lélegzett, mintha minden lélegzetvétel hatalmas erőfeszítés lenne. Eduardo letérdelt mellé. Kairmen, én vagyok. Hallasz engem? Kinyitotta a szemét, de távolinak tűnt, mintha máshol lenne. Valami érthetetlent motogott. Jimena, fogd a hátizsákodat. Megyünk most. Elviszed a nagymamámat a kórházba. Elmegyek, és te velem jössz. A Szent László kórház sürgősségi osztályán Eduardo Carmennel a karjában rohant. Az ápolók hordágyra fektették, és eltűntek vele az automata ajtók mögött. Jimena mozdulatlanul ült, hátizsákja az ölében. A lábai nem érték el a padlót. Meg fog halni a nagymamám. Kérdezte? Eduardo lehajolt, és megfogta a kezét. Hidegek voltak? Nem tudom, Jimena. De az orvosok mindent megtesznek majd. A lány könnyek nélkül bólintott. Felvette a jegyzetfüzetét, és írni kezdett. Mit csinálsz? Házi feladat? Amikor felébred, tudni akarja majd, hogy mindent jól csináltam. Ez a mondat Eduardo szívébe hatolt. Csendben ült mellette, miközben a lány matekozott egy szobában, ahol csak sietős léptek, köhögések és gépek sípolása hallatszott. Órákkal később megjelent az orvos. Egy fáradt arcú férfi, mély karikák a szeme alatt. Kétoldali tüdőgyulladása van. Komoly. Most intravénás antibiotikumot fogunk adni neki, de törékeny beteg. Legalább egy hétig kórházban kell lennie. Talán tovább is. Eduardo érezte, hogy hideg fut végig a gerincén. De jól lesz. Az orvos egy pillanatra elhallgatott, egy pillanatra, ami sokat mondó volt. Késésben vagyunk. Nem ígérhetem. Jimena mindent hallott. Csak pár lépésnyire volt. Nem sírt. Csak az orvos felé sétált. Láthatom a nagymamámat. Csak egy percre. 5 percre. Egyedül lépett be a szobába. Kairmen csövekhez és gépekhez volt csatlakoztatva. Az állandó sípoló hang volt az élet egyetlen jele a hideg szobában. Jimena gyengéden megfogta a nagymamája kezét. Nagymama. Megcsináltam az összes szorzógyakorlatot. És Eduardo úr segített nekem. Jól vagyok. Pihenhetsz, oké? Kairmen lassan kinyitotta a szemét. Felismerte az unokáját. Halvány mosoly jelent meg az arcán. Kisvirágom, gyere ide! Jimena közelebb hajolt. Kairmen súgott valamit a fülébe. Aztán az ajtóra nézett, ahol Eduardo mozdulatlanul figyelte a jelenetet. Eduardo úr, közelebb jöhetne. Belépett? Ha valami történik velem, mondta Kairmen nehezen. Vigyázz rá! Kérlek! Neki, nincs senkie. Kairmen, túl fogod magad ezen. Ígérd meg! Eduardo Jimenára nézett. A lány szorosan fogta a nagymamája kezét, könyörgő tekintettel, de semmit sem szólt. Nagyot nyelt. Először nem tudta, mit mondjon. De tudta, mit kell tennie. Megígérem. Kairmen elmosolyodott. És elaludt. Aznap este Eduardo elvitte Jimenát a házába. És még a 3 nappalival és a 2 erkélyel sem tűnt a lakás soha olyan kicsinek, mint amilyen helyet Jimena most elfoglalt, pont a szíve közepén. Az autó suhant Budapest kivilágított sugárútjain, de Eduardo alig vette észre a fényeket. Jimena, az anyósülésen, szorosan szorongatta a jegyzetfüzeteit tartalmazó táskát, mintha ez a gesztus tartaná egyben. A BMW fényszórúi visszatükröződtek pislogás nélküli szemeiben. Túl szárazak voltak a síráshoz. Éhes vagy? Kérdezte Eduardo, próbálva betölteni a csendet.
Nem. Felhívjam Marinát. Tudna valami kötyűt csinálni. Csak a nagymamám közelében akarok lenni. De, mivel kórházban van, azt hiszem, hogy közel vagyok hozzád, segít egy kicsit. Ekkor jött rá Eduardo. A lánynak nincs hová visszamennie. A fémház üres volt, Carmen csövekre volt kötve, és a múltja hiányokból állt. Megérkeztek a pencaseba. Eduardo óvatosan nyitotta ki az ajtót. Jimena lassan lépett be, mintha szent földön járna. Megállt a tágas nappaliban, tele üveggel, márványnal és csenddel. Itt laksz? Igen. Egyedül? Igen, eddig. A nő bólintott, és nem szólt többet. Odament a kanapéhoz, és leült, lúgó lábbal. Tanulmányozta a falon lévő modern festményeket, a polcokon gondosan elrendezett tárgyakat, mintha valamiféle megrovásra számítana a helytelen légzésért. Bármelyik vendégszobát választhatod, mondta Eduardo, a folyosóra mutatva. A melyiknek van ablaka? Mindegyiknek. Melyikből látszanak a csillagok? A sarokban lévő. Akkor azt veszem ki. Később Eduardo bejött egy pótlepedővel a szobájába. Jimenát az ágyon ülve találta, egy régi pólóval a melkasán. Mi van ott? A nő megmutatta neki a kopott anyagot, amelyen levendula és penész illata terjengett. A nagymamámé. Amióta anyám elment, vele alszom. Amikor átölelem ezt az inget, úgy érzem, mintha a nagymamám velem lenne. Szerinted ez butaság? Eduardo leült az ágy szélére. Nem. Szerintem gyönyörű. Én is ezt csináltam a nagymamám pulóverével. Ő nevelt fel, jobban, mint a saját szüleimet. Tényleg? Bólintott. Most először osztott meg magából valamit nyíltan. Mert Jimenával nem volt helye az állarcoknak. 12 éves koromban elvesztettem. Azóta soha nem éreztem magam ugyanúgy. Ezért tűnsz olyan magányosnak. Eduardo halkan felnevetett. De a kérdés, ami több volt, mint gyerekes, találó volt. Talán. De most, hogy itt vagy, nem érzem magam annyira magányosnak. Jimena a vállára hajtotta a fejét. És ebben a gesztusban, begyakorolatlanul, engedélykérés nélkül, beteljesült a Carmennek tett ígérete. Másnap reggel Eduardo a konyhában halk mosogatás zajára ébredt. Amikor megérkezett, Jimenát egy széken állva találta, amint megpróbált megfordítani egy palacsintát a serpenyőben. Mit sű? Reggelit. Mert most igazi család vagyunk. És ma ünnepelni akarok. Palacsintával. Új élet kezdete, palacsinta. A recept a nagymamámé, de én átalakítottam. Tettem bele egy kis több mézet, mert azt hiszem, most már édesebbnek kell lennie a dolgoknak. A kórházban Carmen még aludt, életmentő készülékre volt kötve. De Eduardo egy órán át mellette maradt. Keveset szólt. Csak fogta a kezét, és azt mondta, megígértem. És megtartom. A kis virágod, most már az enyém is. Kifelé menet Eduardo megállt egy játékboltnál, és vett egy új füzetet. Kemény fedeles, égszínkék. Aznap este odaadta Jimenának. Hogy lehíri mindent, amire emlékezni akarsz. Megéri? Igen. A tiéd. Jimena ezt írta a címlapra. A nevem Jimena. És most van egy helyem a világban. És egy ígéret, ami otthonná vált. Kint Budapest folytatódott a villamosaival, a turistáival, a rohanásával. De ott, azon a csendes tetőn, valami először virágzott ki. Nem luxus volt. Nem hatalom. Hangondoskodás. Hangszerelem. Egy olyan család születése volt, amely nem vérből származott, hanem választásból. Kedd volt, amikor megszólalt a telefon. Eduardo az asztalánál ült, és egy éttermi költségelszámolást nézett át, amikor a telefon képernyőjén felvillant a Szent László kórház neve. Megállt az idő. Feszült hangon válaszolt. Mendoza úr, ez Nagy Carmenné beteg osztálya, nagyon sajnáljuk, de ezután nem voltak több szavak. Nem volt rá szükség. A világ hangjai üressé váltak. A levegő elvékonyodott. Az elméje üres volt. Eduardo úgy ejtette el a telefont, mintha égne. Izadt kézzel és égő színnel indult Jimena iskolája felé. Tudta, hogy ez a pillanat örökre nyomot ad a lányban, és többnek kell lennie, mint egy üzletembernek.
Lelkesnek kell lennie a földön. Jimenát az udvaron találta, a sarokban ülve, egyedül rajzolt színes krétával a betonra. Amint meglátta, felállt. Egyetlen pillantás elég volt hozzá. A nagymamám? Eduardo lassan bólintott. Jimena nem sírt. Belülről csak elsorvadt, mintha az egész teste elnehezült volna, de a szemei beesettek voltak, mint az ablakok vihar után. És most? Kérdezte nyersen. Mi fog történni velem? Eduardo letérdelt elé, tudomást sem véve a többi gyerek tekintetéről. Most velem jössz. Mert megígértem. És mert akarom. Jimena megölelte. Nem szorosan. De igazán. És ebben az ölelésben két magány találkozott, és együtt döntöttek úgy, hogy tovább lépnek. A virrasztáson csak ők ketten voltak, és Marina, a szakácsnő, aki sárga virágokat hozott, Dona Carmen kedvenceit, mondta. A szertartás egyszerű, csendes volt, egy távoli temetőben, ahol a szél száraz leveleket és szavakat hordott, amiket senki más nem mondott. Jimena végig a koporsó mellett maradt, szorosan fogva Eduardo kezét. Nem sírt, de úgy bámult a nagymamája testét, mintha arra számítana, hogy bármelyik pillanatban kinyitsa a szemét, és azt mondja, most már minden rendben van. Gondolod, hogy hall engem? Kérdezte, felnézve a szürke égre. Azt hiszem. Akkor megmondom neki, hogy ne aggódjon, hogy mostantól gondoskodni fogsz rólam. Eduardo megszorította a kezét. Egy könycsepp gördült ki engedély nélkül. Nem csak bánat volt. Hála volt, mert Carmen, bár elment, a legnagyobb örökséget hagyta maga után. Valakit, akiért harcolhatott. A temetés után Eduardo felhívta az ügyvédjét. Minden szükséges dokumentumot elkért. Örökbefogadás, törvényes gyámság, bármi, ami lehetséges. Biztosítani akarta, hogy Jimena soha többé ne legyen láthatatlan a törvény szemében. De biztos benne? Kérdezte az ügyvéd. Soha nem akartam gyerekeket, és most van egy lányom. Még ha a világ még nem is tudja. A folyamat bürokratikus lesz, tele papírmunkával és látogatásokkal. De Eduardo nem fog habozni. Már nem a választásról szólt, hanem a valahová tartozásról. Aznap éjjel Jimena a vendégszobában aludt, átölelve nagymamája régi ingét. Mielőtt lekapcsolta volna a villant, oda kiáltott neki. Eduardo ata. Bejött. Igen. Köszönöm, hogy nem hagytál egyedül. Eduardo az áthoz lépett, és megcsókolta a homlokát. Köszönöm, hogy megtanítottál jobb embernek lenni. Miután elaludt, Eduardo a verandán állt. Kint a város ugyanúgy nézett ki. De benne minden új volt. A fájdalom, igen, még mindig ott volt. A veszteség, hatalmas. De most volt cél. Volt szeretet? Ott volt Jimena. És a magyar hajnal mély csendjében megértett valami lényegeset. Carmen eltűnt, de a szerelme megmaradt. És most napról napra kivirágzott a lány szívében, aki egy rongyal a kezében tévedésből belépett az elnöki lakosztályba, és egy olyan szév örököseként távozott, amelye végre megtanult érezni. A Gyermekvédelmi Országos Igazgatóság budapesti irodája langyos kávé és bürokrácia illatát árasztotta. A hideg, fehér falak éles ellentétben álltak Eduardo Mendoza nyugtalanságával, amit a lábaiban érzett. Öltönyben volt, mint mindig, de ezen a napon nem az üzletember ült a szociális munkással szemben. A férfi volt az, aki apaságot ígért. Az előtte álló nő, Szalai Júlia, klinikai tekintettel elemezte a dokumentumokat. Arca kifürkészhetetlen volt. Sok ilyen kérést olvasott már, de kevés ilyen, egyedit. Soha nem voltak gyerekei. Kérdezte, lapozgatva a papírokat. Nem. Egyedül él. Én igen. És most egy 8 éves kislány felügyeleti jogát szeretné megkapni, aki nem rokona önnek, nem oszta a vezetéknevét, és akinek az egyetlen hivatalos kapcsolata, a haldokló nagymamája utolsó pillanatban tett kérése. Eduardo mély lélegzetet vett. A kérdés, bármennyire is keményen hangzott, jogos volt. De készen állt. Igen, így van. De ez nem csak egy egyszerű kérés volt. Ez egy ígéret volt. És ami még ennél is több, engem választott. És én elfogadtam.
A szociális munkás nem válaszolt azonnal. Feljegyzett valamit. Keresztbe fonta a karját. Meg kell látogatnunk az otthonodban. Beszélt az iskolával, a hozzád közel álló emberekkel. Ez a protokoll. Értem. Bármikor meglátogathatsz, amikor csak akarsz. Nincs mit rejtegetnem. Kezdésként 6 hónapos ideiglenes gyámságot biztosítunk. Ez azt jelenti, hogy a lány veled élhet, de gyakori felügyelet mellett. Ha minden jól megy, véglegessé tesszük. Eduardo bólintott. Még soha semmiben nem volt ennyire biztos. Jimena iskolájában a szociális munkás beszélt a tanárnővel. Csillogó szennyel beszélt. Jimena mindig is kedves lány volt, de visszahúzódó. Miután Mendozánál kezdett élni, más gyerek lett. Többet vesz részt, többet mosolyog. Új anyagokat hoz. És nasonnivalói vannak. Egyszerű dolgok, de ezek mindent megváltoztatnak. A szállodában Marina megható mosollyal fogadta a látogatót. Beszélt Carmenről, Eduardo viselkedéséről Jimena előtt, és arról, hogy minden megváltozott. Kőből volt. Most, kérdezd meg, hogy vagyunk. Még quesadillákat is készített az étlapra a lány miatt. Quesadillákat, egy 5 csillagos szállodában. Nevetett, és a kötényébe törölte a szemét. Ez nem kis teljesítmény, asszonyom. Még a recepciós biztonsági őrt is kikérdezték. Látom, ahogy minden reggel kézen fogja a lányt. Mint egy apa? A lány megbízik benne, és úgy néz rá, mintha ő lenne mindene. A pencaseban tett látogatás során Júlia minden szobát körbejárt. Látta a szobát, amelyben halmokban heverő gyerekkönyvek, a falra ragasztott rajzok, a ruhák rendezve voltak. Látta Jimena hátizsákját a sarokban, rajta egy szív alakú kuletartóval. Kidíszítette? Kérdezte, megérintve a szív alakú rajzot, amelyen az állt. Itt lakik az otthonom. Mindent. Épp most vettem meg a festékeket. Júlia feljegyzett valamit. Aztán a szemüvege fölött Eduardóra nézett. Megváltozott, Emer Mendoza. A férfi nem habozott. Nem. Elkezdtem létezni. A szemle végén a szociális munkás először elmosolyodott. Jimena egy boldog lány. És maga egy megváltozott ember. Vissza a szállodába. Eduardo a dolgozószobában találta Jimenát, amint rajzolt. Mit mondott a kormánytisztviselő hölgye? Hogy velem maradhat? Jimena leejtette a ceruzáját, odaszaladt, és szorosan megölelte. Örökre? Örökké. Aznap este Eduardo ránézett Carmen portréjára, amelyet Marina bekeretezett. A könyvespolcon feküdt, egy kék jegget füzet és egy kis, gyerekes, görbekézírású levél mellett. Köszönöm, hogy nekem adtad a kis virágodat, és magában ismét megígérte, mindezt meg fogja érni. Az ideiglenes gyámság jóváhagyását követő napok nem voltak látványosak. Nem voltak tűzijátékok, bulik, újságcímek. De Eduardo Mendoza lakásában, ahol korábban csend, szimmetria és magány uralkodott, apró csodák kezdtek kibontakozni. Például a reggelek hangjaival kezdődött. Jimena, még mindig álmosan, zokniban, kócos hajjal és nagymamája pólójával a mellkasához nyomva sétált a konyhába. Eduardo, ferdén lúgó nyakkendővel és félig megivott kávéval, már megtanulta, hogy egy pohár gyümölcslé és egy kanál méz nélkül nem boldogul. Mi a mai reggeli? Eduardo adta. Imádta, amikor így szólította. Úgy tett, mintha nem érdekelné, de belül kitágult a mellkasa. Ma, te választasz. Csak a kenyér és a bab nem számít. Jimena nevetett. Mindig ezen nevetett. És így jöttek létre a keddi palacsinták, a csütörtöki rántották és a szombati szív alakú gyümölcsök. Ez egy rutin volt. De az övék volt. A szállodában Eduardo rögtönzött egy különleges kis asztalt az iroda sarkában, tele új jegyzetfüzetekkel, elektromos ceruzahegyezővel, színes ceruzákkal, egy kis táblával, sőt még egy képpel is, amelyen a neve állt, Jimena nagy Eduardo úr hivatalos tanulója. A lány segített neki a számokkal, annak ellenére, hogy nem értett a táblázatokhoz. Eduardo segített neki a matekban, annak ellenére, hogy nem emlékezett a hangsúlyozási szabályokra. A számítások között pedig volt egy kis szünet a buta viccekre, a közös szendvicsekre, a papírra rajzolásra és olyan kérdésekre,
amelyeket egészen a közelmúltig soha nem gondolt volna, hogy hallani fog. Szerinted magányos a hold? Szerintem csak magányosnak tűnik, de akkor ragyog a legfényesebben, amikor sötét az éjszaka. Mint te? Eduardo ránézett és elmosolyodott. Jimenának megvolt ez a tehetsége. A metaforákat igazságokká tudta alakítani. Az iskolában virágzott. A tanárnő azt mondta, hogy más gyerek. Részt vett, vezetett és véleményt nyilvánított. Új jegyzett füzetei, teli uzsonás doboza, szépen befont copfjai voltak. És csillogás a szemében, ami csak akkor jelenik meg, amikor az élet értelmet nyer. Eduardo minden nap felvette Jimenát. Néha későn, néha időben. De mindig sietett, hogy lássa. Mindig a szíve vágyott arra az ölelésre, arra a szia, ata. Ra, ami kiszaladt a kapun. Hazafelé mindenről beszélgettek. Történelemről, tudományról, dinoszauruszokról, politikáról, álmokról és különösen Carmenről. Jimena soha nem mulasztotta el megemlíteni őt. Ha a nagymamám ezt látná, sírna. Örömnyel, nem szomorúsággal. És Eduardo mindig ugyanazzal a bizonyossággal válaszolt. Látja. Soha nem hagyott fel veled való törődéssel. Este, fürdés, vacsora és házi feladat után a kanapén ültek. Jimena, lábát Eduardo ölében tartva, gyerekműsorokat nézett, míg Eduardo, aki korábban megvetette a figyelemelterelést, szereplőneveket, nyitódalokat és rajzfilmsorokat memorizált. Eduardo atya, kérdezhetek valamit? Természetesen. Félt már valaha, hogy nem lesz képes gondoskodni rólam. Néhány másodpercig hallgatott. Igen, először nagyon. De aztán rájöttem, hogy az, hogy gondoskodom rólad, megtanít arra is, hogy magamról gondoskodjak. Jimena elmosolyodott, és visszament a rajzfilmhez. És ebben a tempóban, nem gyorsan, hanem folyamatosan változtak át ők ketten. Együtt, gyengéden, a tökéletesség ígérete nélkül, de a kis cselekedetek igazságával. Eduardo már nem a kérlelhetetlen vezérigazgató volt, akit a jelentések megszálltak. Apa volt. Egy apa, aki a telefonján nézve tanult megfonni a haját. Aki megtanulta szeretni a csokoládétejet. Aki lefekvés előtt meséket olvasott. Aki a földön ült, hogy rejtvényeket fejtsen. És Jimena már nem az a lány volt, aki fürdőszobákat takarított, hogy megmentse a nagymamáját. Ő egy lány volt. Ő egy mag. Ő egy jelzőfény volt. És abban a lakásban, ahol egykor csend uralkodott, most valami sokkal ritkább dolog lakott, céltudatos béke. Egy átlagos éjszaka volt. Egy olyan, amikor Budapestet már köd borította, és a villamosok úgy csillogtak, mint a régi városon átsuhanó fénycsíkok. Eduardo Mendoza csendes lakásában már felszolgálták a vacsorát, rist csirkével és egy improvizált pudingot, aminek az elkészítésében Jimena lelkesen segített. Még mindig viselte virágos kötényét, ami egy kicsit túl nagy volt rá, és a haját egy görbe fonatba kötötte egybe, amit Eduardo készített. Együtt nevettek, miközben megpróbáltak szerepet cserélni. Ma én főzök, te csak nézd, mondta, és Eduardo most először kikapcsolta a mobiltelefonját. De valami más volt azon az estén. Vacsora után Jimena túl sokáig hallgatott. Összeszedte a mosogatnivalókat, elmosogatta őket szó nélkül, és amikor Eduardo bejött a szobába, hogy jó éjszakát kívánjon, Jimena az ágyon ült, és átölelte nagymamája régi pólóját, azt, amelyiken még ott volt a kifakult levendula illata. Eduardo atya, kérdezhetek valamit? Természetesen, szerelmem. Egy pillanatra összeszorította az ajkait. Könnyes volt a szeme, de határozott. Megbántad, hogy örökbe fogadtál? Eduardo megdermedt. A kérdés nem volt tele drámával. Félelennyel. Egy régi félelennyel, olyan intenzíddel, mint minden alkalom, amikor magára hatták. Miért kérdezed ezt tőlem? Jimena vállat vont, nem nézve rá. Mert előttem, kötyebbnek tűnt az életed. Csak munka, csend, drága kaja, most gondoskodnod kell rólam, iskolába kell járnod, segíteni a házi feladatban, gabonapelyhet kell venned, és tudom, hogy néha nehéz vagyok. Eduardo lassan odalépett, letérdelt az ágy elé, és erősen megfogta a kezét. Jimena kezei hidegek voltak.
Aprók, de remektek, mint valakié, aki egyedül cipeli az egész világot. Nézz rám, Jimena! Felnézett? És bennük minden ott volt, kétség, szeretet, félelem, remény. Előtted, éltem, de semmit sem éreztem. Minden napom ugyanolyan volt. A drága étel ízetlen, ha egyedül eszed. A csend, nem béke, csak hiány. Nem volt kivel nevetnem. Nem volt kihez visszatérnem. Csak a munkát ismertem. Mély lélegzetet vett. A szeme most már könnyes volt. És akkor megérkeztél. A régi jegyet füzetett el, a törött ceruzáittal, az egyessel való összeadásmódjával, és megtanítottad nekem, mit jelent családnak lenni. Szóval, nem, Jimena, nem bánok semmit. Még akkor sem, amikor hibázom. Főleg, amikor te hibázol. Mert ez arra emlékeztet, hogy tanulunk. Együtt. Jimena kikelt az ágyból, szorosan megölelte Eduardót, és arcát a vállába temette. Csak meg akartam bizonyosodni róla, hogy te sem mész el. Szorosan átölelte. Én vagyok az utolsó, aki elmegy, kisvirág. Mindig. Aznap éjjel Jimena a szobájában aludt. Csak azért, mert a félelem csökken, ha valaki lélegzik melletted. És míg ő mélyen aludt, Eduardo még egy ideig ébren maradt, figyelte a lélegzését. Mellkasa emelkedett és süllyedt, kis keze még mindig a nagymamája ingének szegélyét szorongatta. Arra gondolt, hogy a szerelem váratlan módon érkezik. Hogyan fedhet fel egy lány kérdése egy életre szóló sebet? És hogy néha a világ legmeghatározóbb válasza csak egy határozott jelenlét, ami megmarad. Másnap reggelinél Jimena megjelent egy új jegyzetfüzettel. Leírt egy mondatot, és egy virágmágnessel a hűtőre ragasztotta. A család az, amikor valaki úgy dönt, hogy marad, még akkor is, ha könnyebb lenne elmenni. Eduardo elolvasta, és elmosolyodott. Ez volt az utolsó próbatétel. És átmentek? Együtt. 6 hónap telt el azóta, hogy Carmen elment. 6 hónap telt el azóta, hogy Jimena, rongyal a kezében, belépett a Mirador Hotel tükrös ajtaján, és akaratlanul is belépett egy férfi életébe, akit soha nem hívtak apjának. Most, ezen a tavaszi reggelen Budapesten, Eduardo telefonja újra megszólalt, de ezúttal más hírrel. Mendoza úr? Szalai Júlia vagyok, a gyermekvédelemtől. Megvannak a végső értékelés eredményei. A végleges gyámságot jóváhagyták. Jimena mostantól jogilag a lánya. Csend. Eduardo a konyhapultnak támaszkodott. A nyitott ablakon keresztül meleg kenyér illata és a város távoli hangjai áradtak be. De benne minden elcsendesedett, nem az ürességtől, hanem a hálától. Letette a telefont, és a nappaliba ment, ahol Jimena szokás szerint a házi feladatát írta Marina mellett. Kisvirág, beszélhetnék veled egy pillanatra. Felállt, és kérdőjeles szemekkel nézett rá. Eduardo letérdelt. Emlékszel az újságra, amire vártunk? A kormányzó nénitől. Igen. Megérkezett? Azt mondták, hogy nálam maradhat örökre. Jimena nem válaszolt azonnal. Szeme lassan elkerekedett, mintha nem akarná ilyen könnyen elhinni. Aztán odaszaladt hozzá, a nyakába ugrott, és átölelte, mintha az egész kis élete beleférne ebbe a gesztusba. Örökre? Örökre? Aznap este Eduardo elvitte vacsorázni a kedvenc éttermébe, nem abba, amelyik a szállodában volt, hanem abba az egyszerű, eldugott, színes terítőkkel és Budapest legjobb desszertével. Jimena azt a kék ruhát viselte, amit Marina vart neki. Ugyanazt, amit az iskolai ünnepségen viselt, amikor táncolt és puszit dobott a közönségnek, és Eduardo majdnem elsírta magát a fémlelátón. Kérhetek desszertet? Kérdezte csillogó szemekkel. Ma bármit megkaphatsz. Ez a mi ünnepünk. A pincér hozott egy pudingot egy égő gyertával. Eduardo a pincére kacsintott, Marina előre szólt, és kérte ad különleges részletet. Kíván valamit, Jimena? Mondta. A pincér becsukta a szemét. Gondolkodott néhány másodpercig, majd fújt. Tudhatom, mit rendeltél? Legyünk továbbra is boldogok. Sok-sok évig. Eduardo nagyot nyelt. Igen, csak egy gyerek volt. De több érettség volt a szemében,
mint bármelyik tárgyalóban, ahol valaha is járt. Hazafelé menet áthaladtak a régi környéken, ahol Carmen és Jimena laktak. A házak még mindig ott voltak. A régi ház homlokzata most zöld volt. Játékok hevertek szétcsorva az udvaron. Még mindig hiányzik a nagymamám, mondta Jimena, az autó ablakának támaszkodva. Kén is? De veled, biztonságban érzem magam. Korábban félelemben aludtam. Most reményben alszom. Eduardo egy pillanatra megállította az autót. Ránézett a lányra, a lányára, és szavak nélkül tudta, hogy élete helyes döntését hozta meg. Aznap este a lány korán lefeküdt, és mielőtt lekapcsolta a villant, megszólalt. Eduardo apa. Igen? Szerinted a nagymama örül nekem? Odajött, leült az ágy szélére, és megcsókolta a homlokát. Szerintem ragyog, mert mindenné vált el, amiről álmodott. És mert most van itt valaki, aki rólad is álmodik. Jimena elmosolyodott. Jó éjszakát, apa? Jó éjszakát, lányom. Eduardo még néhány percig ült a kanapén, és kinézett az ablakon. A város lélegzett. Az élet ment tovább. De ő, most már másképp járt. Most már apa volt. És ott, abban a lakásban, ahol korábban csak a csend és a sietség uralkodott, most létezett az, amit a világ összes pénzéért sem lehetett megvenni, elültetett szeretet. Új gyökerek, és egy szív, amely megtanult hozzátenni a gyerünk, gyerünk. Nel, nem ez volt a történet vége. Csak a család kezdete volt. Örökké.